táncolnék veled, én is táncolnék, de mégsem teszem. Én táncolnék veled, én is táncolnék, de nincs hozzá merszem. én táncolnék veled, De izgulok, ó miért? Én táncolnék veled, de nem tudok. félsz tán azért. Szeretettel köszöntelek benneteket. A 19. század 40-es éveiben egy új tánc jelent meg, amely elhomályosította az eddigi összes társasági táncnak a sikerét. Ez volt a cseh eredetű polka. Francia táncmesterek figyeltek föl erre a lendületes, vidám táncra. Ők tanították meg Párizsban, Cellarius mester iskolájában először az első pároknak ezt a táncot, és miután Párizs mindig a divat városa volt, hamar elterjedt ez a szép, lendületes, vidám tánc. Tehát a polka. Hogy milyen is, először nézzük meg versenytáncosaink bemutatásában. Következzenek tehát ők és a polka. Táncolnék veled, Én is táncolnék, de mégsem teszem. Én táncolnék veled, én is táncolnék, de nincs hozzá merszem. én táncolnék veled, De izgulok, ó miért? Én táncolnék veled, de nem tudok. félsz tán azért. Szeretettel köszöntöm mai táncleckénk valamennyi kedves résztvevőjét, és ahogy a zenéből is következtethettetek, mai témánk a twist. Hogy milyen is a twist, abból ad most ízelítőt a Béres-Horváth versenytáncos pár. Íme. Táncolnék veled, Én is táncolnék, de mégsem teszem. Én táncolnék veled, én is táncolnék, de nincs hozzá merszem. én táncolnék veled, De izgulok, ó miért? Én táncolnék veled,
Szeretettel köszöntöm mai táncleckénken az Állami Balett Intézet néptánc tagozatos harmadéves hallgatóit, valamint a szalonzenekart, Bergendi Istvánt és együttesét. Hogy milyen is művészi formájában, az bemutatja nekünk a Béres Horváth táncospár, versenyprogramjukból sok-sok bigin elemmel is megismerkedhetünk. Íme. Táncolnék veled, Én is táncolnék, de mégsem teszem. Én táncolnék veled, én is táncolnék, de nincs hozzá merszem. én táncolnék veled, De izgulok, ó miért? Én táncolnék veled, de nem tudok. félsz tán azért. Jó napot kívánok, szerbusztok! Mai táncóránkon egy magyar táncot fogunk tanulni, a csárdást. A csárdás eredetileg magyar népi tánc volt. A 19. századtól vált egyre népszerűbbé. Nemzeti társas táncunkat Európa, Ázsia, Amerika mindig nagy érdeklődéssel fogadta a tánctermekben is. Közkedvelcén a báltermekben, itthon pedig versenytáncosainknak mindig nagy tetszést arató programja. Kérem, tekintsünk meg együtt egy csárdást versenytáncosaink előadásában.